Szép napot kívánok! A doTERRA ebben a hónapban egy különleges és nagyon-nagyon finom termékkel ajándékozott meg. Ez a zöld mandarin eszenciális olaja, amit a cég hidegsajtolás útján nyer ki a még éretlen mandarin héjából. Ez az olaj támogathatja az idegrendszert, a szív- és érrendszert, emésztőrendszert, javíthatja a bőr struktúráját, de még akár egy természetes antidepresszásként is megállhatja a helyét. Főalkotó elemei a limonén, ami magas tisztító hatásáról ismert, és a gamma-terpinén, ami pedig támogatja az egészséges sejtfunkciókat. Na de hogyan is alkalmazt? Hát például aromatikusan inhaláld a tenyeredből, amikor úgy érzed feszült, vagy ideges, vagy egy stresszes helyzetből kell, hogy kijöjj és megnyugodj. Ebben az esetben amúgy például frakcionált kókuszolajjal higítva felkenheted a talpadra is. Tegyél néhány cseppet például kedvenc természetes bőrápoló szerethez, és alkalmazd a kezelni kívánt területen. Zsíros bőr esetében is nagyon jó lehet, és ezután nyugodtan kimehetsz a napra is, mert nem csökkenti a bőr természetes fényvédő tulajdonságát. Hogyha bélpuffadás, gyomorégést tapasztalsz, vagy csak szeretnéd feljavítani az étvágyadat, akkor pedig te például növényi kapszulába tegyél belőle néhány cseppet, és azt vedd be. Feljavíthatja, amúgy nagyon-nagyon finommá teheti a vizet, teát, vagy egyéb nyári frissítő italt is. Egy-két cseppel. Nagyon-nagyon finom. Apropó, ha te is szeretnél hozzájutni a doTERRA termékeihez a lehető legokosabb és költséghatékonyabb módon, ezen felül te is szeretnéd, hogy a cég elhalmozzon ajándékokkal, illetve szeretnél pontokat gyűjteni saját vásárlásaidnak, akár a 30%-át is szeretnéd visszakapni ilyen pontokba, és azokat beváltani különböző ingyen termékekre, akkor jelezz annak, aki megmutatta neked ezt a videót, vagy kommentelj be ide, és segítünk neked egy saját vásárlói felületet nyitni a doTERRA oldalán, attól függetlenül, hogy most éppen melyik országból nézed ezt a videót. Hát legyen szép napod! Szia!